Első Moreira nincs ilyen történetesen, és aztán pont odaérkezik a lába mellé a lövés a kapusnak, ami igen kellemetlen, mert lábbal valószínűleg már nem tudott volna odaérni még a Lemes Márgába, akkor sem, és mire az egy szó mindent leír. Ott van Smiljanic kisebb helyezkedési hibája, Smiljanic kilép, Selem Debreceni fölött elmegy a labda, tanítani való nagyszerű. Itt a csúsztatás, és aztán túl engedi a labdát, hogy pattanjon Gyagya, és aztán már későn fut utána, Abraham belövi. Jó nagy ünneplést csaptak minden esetre a Honvéd játékosok, mert ez már vagy a harmadik ismétlés, de még mindegyik a kecskeméti térfőnek csak vissza, vagy letáboroztak az egyik sarokban a honvédosok. Elsőre szép védés Tóttól. Itt nem sikerül elrúgni a labdát, mert Abbas még oda piszkál, és aztán itt egy egészen furcsa mozdulat, egy pekjes mozdulat, maga mögül üti tovább a labdát a kapus, és Abbas dupláz a mérkőzésen. Őt beadásával, és nagyon szép mozdulat tulajdonképpen, ahogyan a kapuba juttatja a labdát Arzenjevics. Ha sportturizmus, akkor Questor utazás. www.questor.hu, mert a meccseket látni kell.